Bonis Bona a Nemzet tehetségeiért díjra olyan magyarországi vagy határon túli magyar pedagógusok, gyógypedagógusok, szakoktatók, felsőoktatásban dolgozók és civil szervezetek tehetségsegítői javasoltok, akik legalább 5 évre visszamenően folyamatos kiváló tehetségsegítő tevékenységet végeztek. A Nemzeti Tehetségprogram 2013-ban alapította meg a Bonis Bona a Nemzet tehetségeiért díjat, amellyel a tehetséggondozásban kiemelkedő munkát végző szakemberek és tehetségsegítők tevékenységét méltatja. Idén a díjazottak között volt Váradi Enikő néptáncos, néptáncpedagógus, újságíró, a Sodró Együttes vezetője, a Rezeda Folk Műhely igazgatója, a Kárpátalja Néptánc Együttes ügyvivője, a Hagyományok Háza Hálózat kárpátaljai munkatársa, a Viski Jótékonysági Alapítvány ügyvezető igazgatója. Az elismerést Buczkó István, Magyarország beregszászi konzulátusának vezető konzulja adta át. Az alkalomra Váradi Enikő szülőfalujában, Visken a népzenei és néptánctábor keretében került sor. A tehetséggondozók munkája a garancia arra, hogy a magyar kultúra fennmarad, fogalmazott köszöntőjében a diplomata. Egy elismerést adtunk át, egy kitüntetést, mégpedig Váradi Enikőnek, azért a sok éves tehetségsegítő, tehetségfejlesztő munkájáért, amit a Rezeda Folk Műhely keretében végez. Ez egy magyarországi elismerés, amit a Kulturális és Innovációs Minisztérium a Nemzeti Tehetségprogram keretében alapított, a Bonis Bona díj. Enikő hosszú ideje foglalkozik néptánccal, gyerekekkel, népzenével, nagyon tehetséges gyerekek dolgoznak a keze alatt, és ez nagyon fontos, mert segít átörökíteni azt, amitől magyarok vagyunk. A magyar zenét, a magyar népdalt, a magyar népzenét, néptáncot. Amikor a gyerekek ezt megtanulják, elsajátítják és továbbadják, örökítik, ez egy garancia arra, hogy a magyar kultúra és a magyar nemzeti identitás fennmarad, továbbél, és a magyar nemzet kárpátaljai része egy élő nemzetrész marad. A beregszászi Rezeda Folk Műhely eredményei példaértékűek a kárpátaljai népzenei műhelyek, csoportok és együttesek számára, fogalmazott Pál Katalin, a Hagyományok Háza Hálózat Kárpátalja vezetője. Én azt hiszem, hogy egy ilyen díj az megkoronázza azt a munkát, amit egy-egy műhelyben egy vezető végez, és az Enikőék műhelye, ez a Váradi Enikőék műhelye, ez egy ilyen műhely Kárpátalján, amely példát mutat a többi táncegyüttesnek. Legyen az viselet, legyen az műsorválasztás, legyen az a szakmai munka, legyen az hangszerezzene, tehát ők előjárnak. Van 2-3 ilyen együttes tudnék Kárpátalján, most nem nevesíteném megnevezni, de ők az, akiktől példát kell venni, hogy hogyan is kell művelni ezt a magyar népzenét. Hát ez mindig úgy van, hogy nem nyugodhat meg az ember, ha kap egy díjat, hanem ez feladatok elé tekinti. Tehát ha tényleg komolyan csinálja valaki azt, amit csinál, akkor úgy érzi, hogy még többet kell bizonyítania, de én nem hiszem, hogy őket biztatni kellene, és nagyon boldog vagyok, hogy van egy olyan párja is Enikőnek, mint az Orosz Péter, akik nagyon szakmailag is, meg emberileg is nagyon kiegészítik egymást, és hogyha így haladnak, nem csak hogy a Rezeda Folk Műhely tekintetében, a Kárpátalja Táncegyüttes tekintetében is, akkor büszkék lehetünk arra, hogy ilyen műhelyek vannak Kárpátalján. Az elismerés arra ösztönöz, hogy még nagyobb elköteleződéssel végezzem munkámat, fogalmazott Váradi Enikő, valamint köszönetet mondott mindazoknak, akik támogatják pályafutását, amelynek fő célja a nemzettudat formálása, a népi hagyományok átörökítése. Minden elismerés, minden díj, legyen az regionális, vagy országos, vagy nemzetközi, én azt gondolom mindegyen értékű, mert az, aki adja, a szívből jön, és attól a közösségtől, aki felterjeszti azt a bizonyos embert, az azt jelenti, hogy odafigyelnek a munkádra. Bennem ez azt erősíti meg elsősorban azon kívül, hogy nagyon jól esik, és nagyon hálás vagyok érte, hogy odafigyelnek a munkámra, tehát ebből adódóan még nagyobb elköteleződéssel kell tennem azt, amire megbízott a Jóisten, vagy amilyen helyben megkaptam a lehetőséget, hogy dolgozzak. És én azt gondolom, hogy ez a díj nem csak engem illet. Bár tudom, hogy ez egy kicsit talán olyan sablonosnak tűnik, de én ezt valóban így gondolom, hiszen minden olimpiai bajnok mögött is ott van egy csapat.
és a csapat nélkül azt gondolom, hogy senki nem tudna díjakat, vagy bizonyos teljesítményeket, eredményeket elérni. Tehát ez a díj nem csak az enyém, hanem azért a csapaté, azért a közösségé, akikkel együtt dolgozunk. És természetesen azért a tehetséges gyerekeké, akiket évről évre fejleszthetünk, akiknek ott lehetünk az életében, és valamilyen hatást elérhetünk nálunk. Én nagyon hálás vagyok a diákjaimért, hálás vagyok azért a közösségért, amit megkaptam a Jóistentől. A folkműhelyben kiváló tehetségek vannak, és nagyon örülök annak, hogyha egy kicsi időre is, de az életük része lehetek, és az meg még nagyobb büszkeség, hogy már több olyan diák van, aki ma már a néptáncot hivatásának választotta, és hálás vagyok a Pál családnak is, hiszen több mint 20 évvel ezelőtt ők voltak azok, akiknek köszönhetően én megismerkedhettem a néptánccal. Hiszen a Péterfalvi Népzene Néptánc táborban találkoztam először a népzenével, a néptánccal, és akkor valahol a szerelmese lettem ennek a világnak. Nem gondoltam, hogy majd a későbbiekben ezt én is hivatásként fogom űzni. Az Jóistentől kaptam egy olyan férjet, akinek szintén ez a hivatása, és így együtt foglalkozhatunk a tehetséges gyerekekkel. Nagyon nagy ajándéknak találom ezt a lehetőséget, hogy évről évre tényleg ennyi csodálatos gyerekkel foglalkozhatunk, és egy ilyen közösségben dolgozhatunk, és hogy egy ilyen csodálatos, hagyományos világban tevékenykedhetünk. Minden pedagógus munkának az első és legnagyobb célja az, hogy embert neveljünk minden körülmény között. És az első és legfontosabb dolog az, hogy amellett, hogy megtanítjuk a gyermekkel a néptáncot, a néptánc motívumait, hogy megtanítjuk őket emberré válni, megtanítjuk őket arra, hogy mit jelent az, hogy nemzettudat, mit jelent az, hogy magyar kultúra, és mit jelent az, hogy ez a te életednek a része. És innentől kezdve természetesen az már egy plusz ajándék, hogyha ez a gyermek úgy dönt, hogy majd a későbbiekben még mélyebben szeretne akár a néptánccal, akár a népzenével foglalkozni. A Bonisbona a nemzet tehetségeiért díjra magyarországi határon túli magyar pedagógusokat, szakoktatókat, felsőoktatásban dolgozó oktatókat és civil szervezetek tehetségsegítőit jelölik. A kitüntetés megalapítása óta számos kárpátaljai tehetséggondozó részesült az elismerésben.